itt állna mellettem a színpadon, és elmondaná, hogy ki elértünk, szóljon neki is a dal, és mindenkinek odafent az összes radistának, és mindenkinek, aki velünk van, mindenki kibaszottul hangosan! Állé, állé! Srácok, erről beszéltem, és amit itt most látok, az még nem lehet leírni szavakkal, majd látjátok a képeken, ez a Ferencváros, ezek vagyunk mi, figyelj, mindenki egy kibaszott nagy induló, figyelj!